Üdvözöllek, Kolonics László vagyok. Ebben a videóban a PowerPoint elképesztő jó képszerkesztő funkcióját fogom neked bemutatni. Természetesen tudom, hogy képszerkesztésre a Photoshopot lehet használni, a Photopaintet és sok minden más szoftvert, viszont annyira egyszerűen lehet használni a PowerPointot képszerkesztésre, hogy lehet, hogy nem is hinnéd. Meg fogom neked mutatni, sőt, be fogom neked bizonyítani, hogy egyszerű, átlag felhasználónak bőven elegendő az a funkció, amit ez tud, sőt, azt kell mondanom, sokkal-sokkal többet tud, mint az átlag felhasználó hinné. Kezdjük is el, hogy amikor megnyitod a PowerPoint-ot, akkor általában ez a kép fogad. Ezek itt fölösleges dolgok, erre itt semmi szükség, ezt mindjárt el is tüntetjük. Mégpedig itt tervezés, ez rákattintottuk ez üres szóra, ekkor eltűnt képszerkesztésre semmi más nincs szükség. Mit szeretnénk csinálni? Hát az a feladat, most egy ilyen saját feladatot kreálunk, hogy mondjuk egy Facebook hirdetéshez csináljunk egy föliratos képet. Alapvetően, hogyha a méret nem számít, akkor itt mindjárt el is kezdhetnénk a képünket szerkeszteni, de mivel a méret is számít, ugye a Facebooknál a különböző hirdetésekhez különböző méretű képeket célszerű készíteni, ezért az első lépés, át kell állítanunk a PowerPoint-nak a méretét arra a méretre, ami a Facebooknak a mérete, illetve az a Facebook amilyen méretet kér a képhez. Nézzük először is, hogy milyen méretet kér a Facebook. Egy tipikus ilyen kattintások a weboldalra típusú hirdetésnél nézzük meg, hogy mi az ajánlott képméret. Az ajánlott képméret ebben az esetben 1200x628 képpont vagy pixel, tehát erre a méretre állítsuk be a PowerPointunkat. Legelőször is ezzel kezdjük. A beállítást itt lehet megtenni, tervezés, oldalbeállítás, és hát itt jön az első probléma, ugyanis az oldalbeállítást a PowerPoint centiméterben adja meg, illetve centiméterben lehet megadni, nekünk viszont arra van szükségünk, hogy pixelre csináljuk a képet. Ha nem erre a méretre csinálnánk, hanem mondjuk csak egy videóhoz csinálnánk képet, akkor ott ahhoz bőven elegendő a 4:3-as képarányt kicserélni 16:9-re, rákattintunk, és ekkor a kép szélessége megnövekszik. Ez a méret, ez tökéletesen jó egy videóhoz, hogyha egy videóhoz akarunk beilleszteni egy képet, de nem lesz jó a Facebookos képünkhöz. No, visszamegyünk ugye a Facebookhoz, azt mondja, hogy 1200x628, át kell váltani. Ez az egyetlen egy olyan lépés, amit meg kell csinálni a PowerPoint-nál. Ha ezt viszont megcsinálod, onnantól kezdve mindent meg tudsz vele csinálni. Nézzük, hogy hogyan lehet átváltani a képpontot centiméter vagy a centimétert képpontokra. Egyszer csak beírjuk a keresőbe, hogy centiméter pixel átváltó, ekkor több is kijön, én mindjárt a legelsőre rákattintok. Ez egy angol nyelvű, de hát ehhez nem kell semmilyen angol tudás, egyszerűen beírjuk a pixel méretét, ugye 1200 pixel volt a szélessége, ekkor át is váltotta 31,75 centiméter, ezt ide beírjuk. Ekkor már szélesebb lett. Megnézzük a magasságát, az ugye 628 képpont volt. 628 képpont, ez 16,62 kerekítve, tehát 16,62 a magasság, 16,62. Oké. No, ez lett a pontos méretünk, és akkor itt fogjuk megszerkeszteni, ezen a felületen fogjuk megszerkeszteni a képünket. No, mi legyen a kép? Legyen a kép csak azért, hogy kicsit bonyolult képet válasszunk, legyen a képen egy szöveg is, tehát keresünk először egy idézetet, és
és az idézethez keressünk egy képet, hát vagy egy képet is hozzá egy idézetet, most csináljuk úgy, hogy először legyen idézetnek. Én a citátum.hu-t szoktam használni idézetkeresésre, persze sok minden más is van, nem a reklám helyett, nem fizettek ezért nekem, egyszerűen ezt szoktam használni, talán itt van a legtöbb. Mondjuk legyen egy sikerrel kapcsolatos idézet, beírjuk, hogy siker. Azt mondja, hogy mindjárt a legelső, csak a végeredmény számít, az odáig vezető út nem. Legyen ez az idézetünk. Kijelöljük, másolom, beillesztem. Többféleképpen tudom beilleszteni, ezt a verziót fogom neked javasolni. Itt egy pillanatra megálljak. Én 2010-es PowerPoint-ot használok, 2007-es, illetve 2013-as is létezik. A funkciókban minimális különbség van, a lényeg mindegyikben ugyanaz, tehát amit ha esetleg nem ott találod a 2007-es vagy a 2013-asban, mint amit én most mutatok, meg fogod találni. Tehát végig is azokat a funkciókat, amiket én használok, azt mind a 3 PowerPoint-ban megtalálod. No, ez az idézet, akkor ez az idézethez keresünk valamilyen képet. Azt mondja, hogy csak a végeredmény számít, az odáig vezető út nem. Legyen mondjuk egy olyan út, ahol hegyi út, és keressünk hozzá való képet. Természetesen ugye a Google-ben rengeteg képet lehet találni. Én most egy olyan verziót fogok neked bemutatni, ami ráadásul egy jogszerű is. Ugye a Google-ben, ha keresünk valamilyen képet, az esetek többségében az nem egy szabadon felhasználható kép. Onnantól kezdve a te felelősséget, hogy felhasználod azt a képet valamilyen célra. Én most egy olyan példát mutatok, ahol azt a képet, ahonnan én leszedem, azt a képet minden további nélkül bármikor, bármilyen helyre használhatod. Rengeteg ingyenes felület van ma mára neten, ahol ingyenesen lehet képhez jutni. Én még korábbról használtam az sxc.hu oldalt, amire, hogyha most rákattintok, akkor ez már átmegy a freeimages.com oldalra. Egy ingyenes regisztráció szükséges hozzá, ezt én természetesen már megtettem. És hát akkor nézzük, hogy milyen kép. Ugye azt mondtam neked, hogy hegy, meg út. Miután angol nyelvű a kezelőfelület, azok kedvére, akik esetleg egyáltalán nem beszélnek angolul, én megmutatom, hogy hogyan szoktam angol nyelven keresni. Tehát egyszerűen beírom a Google Translate-be, hogy hegyi út. Akkor ő nekem lefordítja, hogy Mountain Road. Kimásolom, és beillesztem, és rákeresek. Akkor ő nekem ki fog listázni. Legfölül olyan képeket mutat, például ez a Free Images, ahol megvásárolható képek van, tehát ha igazán jó minőségű képet akarsz, akkor mindenféleképpen ugye, érdemes fizetős képeket keresni. Most mi teljesen ingyenes képeket nézünk. Itt nem találtam jót, végigpörgettem. Nézzük a következő oldalt. Hát nekem ezek sem tetszenek. Nézzünk egyet tovább. Igen, ott már van egészen jó, mondjuk. Kerestük egy olyan képet, amelyik ráadásul teljesen más alakú. Jó, legyen mondjuk egy ilyen kép, aminek teljesen más az alakja, mint amire nekünk szükségünk van. Azért választok direkt egy ilyet, hogy még több munka legyen vele. Néhány másodperc alatt le fogja tölteni a képet. Nagyon fontos, hogy nézzük meg a képernyőnek a fölbontását. Ez 2336x2700 pixel, ez már elegendően nagy fölbontású kép ahhoz, hogy jó minőségű képet tudjunk készíteni. Másolás. El is menthetjük a gépre, de egyszerűen másogatjuk is. Beillesztem. Na most miután a kép sokkal nagyobb, mint a mi felületünk, hogyha lenyomod a Ctrl gombot, és az egérnek a görgőjét magad felé tekered, akkor meg tudjuk nézni, hogy pontosan mekkora ez a kép. Hozzáillesztjük a PowerPoint-nak ahhoz az ablakához, amiben dolgozunk. Igen, most picikét visszaveszünk a nagyságot, most már látjuk, hogy hol vagyunk. Most ugyanez visszafelé, tehát Ctrl gomb, és az egérrel fölfelé,
Igen, most föltekerjük, és én azt javaslom, hogy a két képnek a két széle az jó, a tetejét meg az alját fogjuk levágni. Logikus, azt hiszem nem kell mondani, hogy ha a képnek az oldalát húzzuk, vagy az alsó részét, akkor a kép torzul, ezért kép kicsinyítésnél, nagyításnál mindig a sarkait húzzuk föl. Ez most ugye túl pontosan húzzuk eddig, igen, és miután a PowerPoint profi módon ezeket a határokat elég pontosan tartja, tehát a kép oda került az oldalára, meg a két szélére, kicsit lejjebb húzzuk, és most pedig levágjuk a képnek a alsó és a felső szélét. Ezt pedig úgy tudjuk megcsinálni, hogy van nekünk egy ilyen funkciónk, hogy rákattintunk a képre, fontos, rá kell kattintani a képre, van egy ilyen funkció, hogy formátum és körülvágás. Körülvágjuk a képet, értelemszerűleg az alsó és a felső szélét, azt mondja itt a PowerPoint-unknak a felső része, itt az alsó, na most látod, a kép rossz helyen van, ha ide középre kattintasz, akkor a képet lehet közben is mozgatni, mondjuk legyen a kép így, ez talán így még jó is néz ki, mellé kattintunk, hopp, láthatólag itt kicsikét elcsúszott a kép, akkor itt visszahúzom oldalra. Jó. Azt hiszem, hogy én most hibáztam, egy picikét vissza. Igen, szerintem. Igen, most lett teljesen jó. Teljesen jó. Ctrl gomb és az egérrel kinagyítjuk a képet a maximális nagyságra. No, a képünk megvan, viszont a feliratunk ugye ott van mögötte. Hogyan lehet a feliratot előre hozni? Jobb egérgomb, hátraküldés. Kétféle hátraküldés, illetve hátrébb küldés. A hátrébb küldés az egy lépéssel küldi hátrébb, a hátraküldés pedig az összes dolog, ami itt a munkaasztalunkon van, az összes mögé küldi, tehát hátraküldéssel hátraküldjük. No, akkor ugye hát logikus, ez a felület most nem jó, ebből csináljunk nagyobbat és színesebbet. Vagy így jelöljük ki a betűket, vagy ide kattintunk a betűk szélére, és vegyük legyen mondjuk a betű nagysága mondjuk 36, példaképpen ez jónak tűnik, és keressünk olyan betűtípust, amelyik én azt szoktam javasolni az ilyen képeken, hogy olyan betűtípus keressünk, ami picikét vastagabb, ugyanakkor a magyar karaktereket is tökéletesen tudja. Rengeteg betűtípus létezik, 100 000, nem tudom, rengeteg. Ezeknek jelentős része, hogy a magyar karaktereket nem tudja. Az én gépemben elég sok betűtípus van, ha rákattintok néhányra, látod, hogy ez például vastag, de rosszul jeleníti meg a magyar karaktert. Ez például már egy viszonylag jó, ez egy másfajta. Én azt javaslom, mindjárt meg is találom talán, az Impact betűtípust szoktam magam használni, ha megtalálom végre valahára. Igen, megvan. Ez egy viszonylag jól látható betűtípus. No, ez ugye láthatólag nem jó. Kihúzzuk a bal szélére, kihúzzuk a jobb szélére. Ekkor már viszonylag tűrhetően jelent meg a szöveg. Én azt gondolom, hogy az idézetnek az írója lehet kisebb, őt lejjebb vesszük, ő lesz mondjuk ekkora, és az egészet berakjuk középre, mégpedig úgy, hogy egyrészt a blokkot is berakjuk középre, tehát középre igazítjuk, mint egy Word szövegszerkesztő, és az egészet pedig vízszintesen középre igazítjuk. No, a szövegünk már tűrhető, rakjunk hozzá hátteret is.
legyen a háttere, mondjuk lehet kék, de lehet bármi más is, lehet pirosnak valamilyen árnyalata. Nézzük egy olyan hátteret, amit nem kínál fel a rendszer kapásból. Többféle módon lehet a színt beállítani, lehet előre beállított színekből választani, ami esetleg nekünk tetszik, vagy lehet egyénileg rákattintgatni, és akkor kiválasztani a megfelelő színt, vagy hogyha esetleg már profibb vagy, akkor a színkódját, az RGB színkódját pontosan be lehet ütni. Hát én azt mondom, hogy nézzünk egy ilyen pirossat, aminek legyen egy kicsit sötétebb árnyalata, mondjuk, hogy ne az a birító piros legyen. Igen, itt látod, még ezt is tudom húzgálni. Oké, és a betűt pedig vegyük fehérre. Azt pedig itt tudom fehérre venni. Még jobb, még kontrasztosabb lesz, hogyha a betűk mögé rakok egy picit kis árnyékot, azt nem látható, tehát egy picit kontrasztosabb lett. Sőt, még csináljunk egy olyat meg, hogy ennek a keretnek is rakunk egy árnyékot. Azt mondja, hogy azt pedig itt tudunk. Mondjuk egy ilyen árnyékot. Sőt, hogy még érdekesebb legyen, ennek az egészen nem föltétlen biztos, hogy kell, csak most azért, hogy lásd, hogy ilyen funkció is van, ehhez is rakunk egy körvonalat, mondjuk legyen ez meg fehér. Látod, akkor itt is van egy fehér kerete. No, megvan a szövegünk. Egy dolgot csináljunk meg, mégpedig azt csináljuk meg, hogy miután ez egy olyan kép, amelyik láthatólag olyan országban készült, ahol a balra hajcs van, tehát fordítsuk meg a képet, minthogyha ez Magyarországon készült volna, azt pedig így tudjuk megcsinálni. Rákattintasz, és elrendezés, forgatás, függőleges tükrözés, ekkor már olyan, minthogyha az egész Magyarországon készült volna. Én úgy döntöttem, hogy még egy olyan funkciót fogok neked mutatni a nagyon sok közül, amit már lehet, hogy nem is gondolnál, hogy PowerPoint-en ezt is meg lehet csinálni. A képre rakjunk egy embert. Az egyszerűség kedvéért egy rajzfilm emberkét rakunk. Én ennek bevallom őszintén utána néztem, hogy milyennek vannak ebben az ingyenes kép oldalban. Például keressünk rá, egyszerűen csak a ment szóra, tehát keressünk egy emberre. Mindjárt mutatom is neked, hogy mire gondolok. Ezen az oldalon nincs, de a következő oldalon van egy olyan ember, amit rá fogunk rakni erre a képre. Itt van az újságolvasó emberke, hogy most odavaló, vagy nem való oda, ez most más kérdés. Lényeg az, hogy ökelmét rá fogjuk pakolni erre az útra. Másolom. És beillesztem. Hát láthatólag ő sokkal nagyobb, mint a jelen, és szintén lecsökkentem a méretét. Hát ugye ez most így nem jó, mert láthatólag az ő háttere fehér. No, mit lehet tenni? Hát a PowerPoint erre is tökéletesen alkalmas, ugyanis van egy olyan funkciója, hogy el tudjuk tüntetni a hátteret. Tehát a formátum, háttér eltávolítása. Ő kijelölte ezt, most picikét tágítjuk a kijelölési részt. Tehát az egy teljes emberkét, mindenét szeretnénk, hogy megmaradjon. Ami lila, az eltűnik, ami nem lila, az marad. Na most az emberke szeme, meg a könyv láthatólag lila, tehát ez, hogyha elmentenénk, akkor a szeme lyukas lenne, illetve a könyv is. Viszont van ilyen funkció, hogy megtartandó területek megjelölése. Itt elkezdjük bepipálni a kis szemecskéjét, hoppa, a szemecskéje kifehéredett, a másik szemecskéjét is, az most már jó, és bepipálgatjuk a könyvet. Néha elég sok pipára van ahhoz szükség, hogy megmaradjon
a teljes szín. Ez képe válogatja, néhány kattintást rárakok. Joppa, ez kifejezetten. Nézzük a másik oldalt is. Ha közben esetleg eltűnik, nem probléma, valahonnan mindent vissza lehet állítani. Néha látod, hogy az emberkénknek a szeme néha visszalilul, de ez nem probléma. Néhány kattintás, és mindjárt ez is meg lesz. Oké, már ott is fehéredik. Az is fehér. Az is, nézzük. Nagyon jó, még itt. Tökéletes. Minden jó, és elmentjük, módosítások megtartása, és az emberkénk már ott is áll, eltűnt a háttér, itt halványan látod ezt az eredeti keretet, ezt én még levágom egészen kicsikére, mindjárt meg is mutatom neked, hogy miért. Egészen lábáig lehúzom, oldalra kattítok, akkor eltűnt a keret, kicsikét lejjebb veszem az emberkénknek a nagyságát, ide állítom, és azért, hogy még élethűbb legyen, rakok mögé egy árnyékot, mint hogyha valóságos emberke lenne. Az árnyékot pedig ugye itt tudjuk ebben a részben, hogy effektusok, árnyék. Többféle árnyék van, egy olyan árnyékot rakunk mondjuk, hogy emberünk például, látod? Ott az árnyék. Mint hogyha balról süt a nap, azt hiszem igen, éppen balról is, ugye jól látszik, pont balról süt a nap, tehát az árnyék tökéletesen jó is. A képünk el is készült, és elmentjük. Elmentjük mondjuk a próbamappában. Többféle képformátumban tudod elmenteni, TIFF, PNG, JPEG, GIF. Én a PNG-t javaslom, ez egy kompromisszumos megoldás, nem a legnagyobb, nem a legkisebb, ez egy számomra egészen jó formátum, úgyhogy én ezt javaslom. Nem merülök bele, hogy most miért ez nem ide tartozik, én ezt javaslom, hogy PNG-be mentsd el. Próba mentés. És most csak egy dia van, egyébként meg logikus, hogy csak az aktuális diára kattintunk rá, és akkor el is menti. Nézzük meg, hogy hogyan mentette el. A próba mappában benne is van, közben a kép. Rákattintunk, és így néz ki. Így néz ki a kis emberkénk, meg a... No, úgyhogy ez mehet is a Facebookra hirdetésnek, de mielőtt felraknánk a Facebookra hirdetésnek, előtte nézzük meg, hogy megfelelő-e egyáltalán ez a kép a Facebook szabályainak. Ugyanis van egy úgynevezett 25%-os szabálya a Facebookon, ami arról szól, hogy a képnek csak maximum, vagy csak 20%-os képnek maximum 20%-a lehet szöveg. Na, hol van ez a szerkesztési felület? Azt mondja, hogy Facebook, azt mondja, hogy Facebook kép ellenőrző. Nézzük, hogy mit ad ki. Hát általában olyan oldalakat ad ki, amelyikkel már foglalkoztak korábban. facebooktippek.hu-n rengeteg információ van Facebookkal kapcsolatban. Hogyha itt lejjebb görgetsz, akkor itt van, hogy Facebook új eszköze, ez erre vonatkozik konkrétan erre az ellenőrzésre. Válasszuk ki a fájlunkat. Próba. Pár másodperc után megjelenik, és azt írja, hogy kattints az összes szöveget tartalmazó területre, hogy lásd, a képet 20%-nál kevesebb szöveg takarja-e. 1, 2, 3, 4, 5, igen.
Sőt, még itt is, nézd csak, még oda is rá kell kattintanunk, mert ott is van szöveg, meg itt is van szöveg, meg ott is van szöveg. A megadott mezők alapján a kép 32%-át fedi szöveg, ha helyes volt meg, stb. Ebből az látszik, hogy a képünk ugyan szép, meg jó, de a Facebook szempontjából nem megfelelő. Tehát ebből az következik, egy picikét följebb kell rakni a szöveget, és összébb kell nyomni. Vagy eltolni oldalt valamelyik irányba, de mondjuk középen akarjuk tartani a szöveget, nézzük, hogy mit tudunk tenni. Azt tudjuk tenni, hogy egyrészt följebb emeljük, igen, másrészt lecsökkentjük a méretét, igen, megint ugye berakjuk középre, igazítás középre, elmentjük, megint JPEG-be is, még egyszer mondom, bármelyik formátumban elmenthetnénk. Én a PNG-t szoktam használni. Próba 1 legyen mondjuk a neve. Elmentjük, és föltöltjük a próba 1-et. Jó. Egy kattintás, még egy kattintás, még egy kattintás, és azt látjuk, hogy a megadott percek alapján a kép 12%-át fedi szöveg, ha helyes volt. Ez helyes. Ezzel kész is vagyunk. A képünk így néz ki. Ez a PowerPoint-tal azt hiszem, hogy egy nagyon-nagyon egyszerű dolog volt. Ettől még bonyolultabb funkciókat is képes a PowerPoint megcsinálni, úgyhogy én kívánom neked, hogy használd sikerrel, jó munkát, meg azt mondom, jó szórakozást hozzá. Szia!